Helyezkedj el háton fekve jóga szőnyegeden. Lábaid lazán nyújtózzanak, két lábfejed oldalra kifelé billenjen. Karjaid lazán a tested mellett pihenjenek, tenyereid felfelé nézzenek. Fejedet fordítsd lassan jobbra és balra, majd állítsd meg középhelyzetben. Most vidd a légzésedre a figyelmedet. Orron keresztül lélegezz puhán, egyenletesen. Mély belégzés, hosszú kilégzés. Puhán, áramlóan, jól esően lélegezz. Légzésfigyelés segítségével zárd ki a külvilágot. A zajok egyre távolibbnak tűnnek számodra. Ha elkalandoznak a gondolataid, finoman tereld vissza figyelmedet a légzésedre, és végig koncentrálj a légzésre. Érzékszerveidet fordítsd befelé. Engedj el minden feszültséget, minden fájdalmat. Érezd, hogy minden békés, minden csendes, minden jól és rendben van. Most vidd a figyelmedet a lábaidra. Anélkül, hogy megmozdítanád a lábad, lazítsd el lábujjaidat, lábfejedet, lábszáradat, térdedet és combodat. Érezd, hogy mindkét lábad tökéletesen ellazul. A feszültség a lábaidból a földre áramlik. Most vidd a figyelmedet a karjaidra. Anélkül, hogy megmozdítanád a karjaidat, lazítsd el kézujjaidat, kézfejedet, alkarodat, könyöködet, felkarodat és válladat. Érezd, hogy mindkét karod tökéletesen ellazul. Válladról minden teher legördül. A feszültség a karjaidból a földre áramlik, és érzed, hogy mindkét kezed meleg és nehéz. Most lazítsd el medencédet. Érezd, hogy a medencéd süpped a talaj felé. Vegyél egy mély lélegzetet, és engedd el a hasizmait a kilégzéssel. Érezd, hogy a hasad puha és laza. Lazítsd el belső szerveidet is. Májadat, gyomrodat, vesédet, szívedet és tüdődet. Érezd, ahogyan belső szerveid süppednek a talaj felé. Engedd el a hátizmait. Érezd a gerinced csigolyái között létrejövő egyre növekvő teret. Most vidd a figyelmedet a nyakadra. Lazítsd el a nyakizmait, és engedd, hogy a fejed kényelmesen támaszkodjon a talajon. Most lazítsd el arcizmaidat, simítsd ki homlokodat, lazítsd el halántékodat, szemhéjad puhán zárul. Lazítsd el ajkaidat és állkapocsizmaidat is. Érezd, ahogyan minden ráncod kisimul. Minden feszültség elmúlik. Tested egyre nehezebbé válik, és mélyen beleolvad a talajba. Gondolatban
egy gyönyörűen zöldellő erdő közepére repíted magad. Egy meghitt kis tisztáson hanyat fekve pihensz a puha fűben. A nap aranyló sugarai simogatják arcodat, melegítik teljes testedet. Bőrödön érzed a lágy szellő finom érintését, füleddel hallod a madarak kedves csicsergését. A téged körülölelő táj boldog békét hoz el neked. Nyugodtan fekve pihensz a háborítatlan környezetben. Orrodon keresztül lágyan, puhán veszed a levegőt. Elképzeled, hogy belégzéssel meleg, aranyló levegőt lélegzel be, és a beáramló meleg levegő megtölti tüdődet és szívedet. Kilégzéssel ez a meleg, aranyszínben ragyogó fény szétárad teljes testedben. Belélegzed a meleg, aranyszínű energiát, kilégzéssel megtöltöd vele minden szervedet. Belélegzed a fényes, ragyogó levegőt, és kilégzéssel teljes testedet megtölti a jóleső forróság. Érzed, ahogyan a meleg energia bepójálja bokádat és térdedet, és végigömlik lábaidon. Megtölti medencédet, átfolyik karjaidban, körbekúszik a csuklódon, a könyöködön. Felmelegíti vállaidat, megtölti teljes törzsedet, majd sálként öleli körbe nyakadat, és ez a meleg, aranyló fény puha, jóleső lepelként borul arcodra. Tökéletesen biztonságban érzed magad, és töltődsz az éltető energiával. Elképzeled, hogy teljes tested aranyszínben pompázik, és fényesen ragyog. Élvezed ezt az energiát, töltekezel, és tudod, hogy ez számodra mindig elérhető, ebből mindig erőt meríthetsz. Szívedet elönti a végtelen szeretet, és most ebben a hangulatban elidőzöl. Hagyod, hogy harmonikus, tiszta béke legyen benned. Érzed, hogy teljesen feltöltöttél energiával. Kipihent, erős és egészséges vagy. Lassan-lassan tudatosítod magadban, hogy a relaxáció véget ért. Ha késznek érzed magad, lassan elkezded ébresztgetni a tested. Megmozgatod lábujjaidat és lábfejedet, kézujjaidat és kézfejedet. Majd lassan nyújtózkodj egy jó nagyot a fejed fölött. Majd hozd vissza mindkét kezed törzsed mellé. Fordulj a jobb oldaladra. Pihenj. Érzed, hogy biztonságban vagy. Minden rendben van. Majd bal kezedre támaszkodva told föl magad egy keresztezett lábú ülésbe, és lassan, pislogva nyisd a szemed. Egészségedre!